Sziasztok! Ez itt a Morzsa Konyha, az Írországi Magyarok Rádió és az Írországi Hírmorzsák közös produkciója. Az én nevem Gábor, és itt van velem Norbi barátom, főszakácsunk. Szervusz Norbi! Sziasztok, namaskar and salam, ahogy itt legyünk már tradicionális köszönésben. Amit szeretnék nektek ma elmondani, ma az indiai konyha egyik remekjét fogjuk kipróbálni, ma Hyderabad városába fogunk ellátogatni, ami Indiának az egyik leggazdagabb városa volt. Ezen felül megismeritek, hogy milyen fűszergazdagságuk van, illetve az étel, amit készítek, meglátjátok, roppant egyszerű lesz. Nem kell megijedni a sok fűszertől. Higgyétek el, megéri. Milyen nyelven beszéltél itt most? Tudni kell azt, hogy igen, az egyik az hindi volt, a namaskar, a másik pedig az urdu nyelven volt, mert Indiában 45% muszlim lakos lakik, és Hyderabad egyébként pont a legnagyobb muszlim tartomány egyébként. És ott így köszönnek egymásnak az emberek, aki muszlim persze szálám, aki meg hindu az ugye namaskar, de nagy béke van köztük, tehát ott nincsenek ilyen ellentétek. Az étel mindig összehozza őket, mert az étel az mindig közös. Na hát akkor most összehozzuk mi is a magyar közösséget, nagyon remélem. De mi ez a fancy ruha, ami rajtad van? Ezt az indiai barátaimtól kaptam. Ebben ez általános viselet, mind a kettő fél viseli, a hinduk is, a muszlimok is. Igazából ebben ezt egy muszlim barátomtól kaptam, egy indiai muszlim barátomtól, aki imádkozni járnak ebben. Most remélem meg fogja bocsátani, hogy főzni fogok benne. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy ha már indiait főzünk, akkor próbáljuk meg a külcsint is egy kicsit Indiával varázsolni. Mert nem csak az ország színes, de az ételeik is. Teljesen korrekt. Ahogy én itt elnézem, megszámlálhatatlan mennyiségű hozzávalóval rendelkezünk. Mit fogunk ma főzni? Az előétel, amit fogok csinálni, igazából éttermekben nem fogod megkapni, a neve Chicken 65. Rengeteg fűszer kell hozzá. Annyit el kell árulnunk a kedves nézőinknek, hogy én már a forgatás előtti este bepácoltam, mert úgy jó, hogyha előtte már bepácolod. Egyébként, hogyha nagyon sietős az ember, akkor 2 óra alatt is meg lehet pácolni, de az úgy nem az igazi. Tehát egy éjszakát én mindig azt szoktam mondani, hogy hagyják benne, hogy pácolják. Korrekt. És miért 65? Mi ez a 65 dolog? Találmas. Mondj valamit. 65 féle fűszer kell hozzá? Úgy néz ki. Hát nem. Egyébként Indiában sem mindenki tudja, hogy pontosan miért. Van, aki erre tippel, amit te mondtál, hogy 65 féle fűszer. Egyébként csak 20. Csak 20 fűszer. Correct. Van egyébként, aki arra tippel, hogy 1965-ben ez volt a csúcskaja, és ezért. Hát ennél egyébként sokkal banálisabb a történet. Mint tudjuk, hogy India egy kontinensi ország, rengeteg nyelven rendelkezik. Ez az étel speciálisan Tamil földön született, méghozzá egy katonai bázison, a Tamil Nadu nevezetű katonai bázison, ahol a szakács megpróbált egy olyan ételt összerakni, amit minden nyelven meg fognak érteni, mert az a faramúci helyzet áll elő, hogy bár hindi a hivatalos nyelv, lent nem fogják beszélni. Szóval, amit ő csinált, volt az étlapon egy hely a 65-ös szám alatt, és oda megcsinált ezt az ételt, és oda írta ezt, hogy chicken. És innentől ez a szám miatt vált ismerté, hogy chicken 65. Innen indult el a hódító. 65-ös számút kérem, pincér. Így van. Tehát körülbelül tényleg így volt itt a katonai laknál, de ezért gondolj bele, mi mindent elmondasz, hogy étlapról választasz az indiai, vagy a katonai hadseregben is. Tehát az indiaiaknál. Tehát, hogy ott van, hogy előtte a lista, és figyelj, a 65-öset kérem. Akkor előtte ideális esetben még volt 64 másik. Így van, így van. A 65. volt, ahol még nem volt étel, oda rakta be a szakács, hogy akkor ez a chicken, még akkor nem volt semmi neve, csak annyit rakott oda, hogy chicken, pontosabban, hogy murg, mert hindiül a csirke az murg, de ezt még megérti a tamil is. És utána innen indult el hódító útjára a chicken 65. Én teljesen szerencsés módon én a indiai barátaimtól tanultam meg, hogyan kell készíteni, mert étteremben én itt még nem láttam. De mondták is, hogy nagyon ritka az az étterem, aki csinálja, nem azért, mert nehéz, hanem nem ismerik annyian. Elég nagy kétségekkel fogok neki a mai főzésnek, ugyanis az indiai konyha nem tartozik a kedvenceim közé, annál inkább a Domino's pizza, viszont Norbi biztosított arról, hogy én ezt kedvelni fogom. Nincs is más hátra, tartsatok velünk, lássunk is hozzá. Az első és legfontosabb dolog a munka és balesetvédelmi eszközök használata. Ez így van, erre mindig szükség van, hogy ne kenjük magunkat nagyon össze.
Norbi, nézzük a Chicken 65 fűszerezését. Na igen, ahogy említettem, az bizony sok fűszer kell, 20 fűszer kell hozzá. Ahogy már említettem neked, ugye, így van, 20 fűszer kell hozzá. A hagymát megismerem, A hagyma így van, répa, szükség van gyömbérhe, fokhagymára, piros ételszínezékre, ez majd a szószhoz fog külön kelleni, chilire, szükségünk lesz a chilire, egy kis curry leaves-re, akkor szükségünk lesz még egy kis chili porra, biztos alapon, hogy oda vágjon. Szükségem lesz őrölt köményre és sima köményre is. Szükségem lesz még egy kis kukoricalisztre is. A ghee az nem maradhat el a sütéshez. Amire még nagyon szükség van hozzá, az a chili garlic sauce, ami majd készül. Az Ajinomoto, azaz a kínai só. A friss koriander, ami szintén egy kellékünk. Joghurt. Ez majd, bocsánat, a joghurt ez majd a salátához. Tehát itt ennyire ne rohanjuk el. És a garam masala, ami ugye, amit már említettem, hogy ez egy ilyen alapfűszer ehhez az ételhez. ezeknek én kb. 3/4-ét nem ismerem, úgyhogy nagyon kíváncsian várom. Nézzük a másik ételünk hozzávalóit, én nem merném kiejteni a nevét, mondd el újra, légy szíves. Nekem is időbe telt megtanulnom. Vajitka Buhaya Huva Murk. Azaz csirke, ahogy Vajittól tanultam. A Vajid egyébként egy indiai barátom, tőle tanultam ezt a fajta curry elkészítését. Ízletesnek találtam, az anyukájától tanultam, amikor otthon volt. Ez szintén nem lesz éttermekben, tehát éttermekben senki ne kérje így, mert nem fogjátok megtalálni szintén. Nézzük a hozzávalókat. Tehát a vajitkához a következők kellenek. Garam masala, Ajinomoto, a koriander, természetesen kell hozzá a chili por, akkor hozzá kell majd a ginger püré is, ami a fokhagymával van elvegyítve, bocsánat. Reszelhetünk bele egy kis friss gyömbért is, illetve fokhagymát kell rápasszíroznunk majd. Ugyanúgy egy kis hagyma is fog kelleni, az pedig a pácoláshoz fog kelleni majd megpirítva. És hol a curry? Itt a Indiai tévedés. étel. Igen. Na most sokan tévedésben vannak, mert ugye itt Európában, vagy hát úgy mondom, hogy a mi világunkban a curry, ugye az úgy terjedt el, hogy az a curry, ez egyfajta indiai csoda dolog. De igazából a curry az náluk olyan, mintha azt mondanám, hogy pörkölt. Na most ugye nálunk is 100 000 féle pörkölt van, ugye, de náluk ez többféle fűszerből áll. Csak mutatok egy példát. Na ez curry leaves, tehát curry levelek. Van egy ilyen növényük, így mutatném is. Nincs semmi illata, amikor sütöm majd igazából megfelel, ez majd akkor ad egy ételnek egy ízt, amikor ezt majd így meg fogom sütni. Mert ez is kelléke, ebből se sokat kell adagolni, mert egyébként erős íze van. Tökéletes. Tehát a curry igazából többféle fűszerből lehet összerakni. Tehát maga az a curry, amit mi ismerünk, az ilyen fűszer, Az nem egy fűszer. az felejteni. Az olyan, mint a vegeta nálunk. Igen, úgy mondanám, hogy tehát az ilyen Uncle Ben's, meg ilyenek, abból ne csináljátok indiait, mert az tényleg műanyag indi. A büdös vegeta curry. Igen, így mondanám. Sokkal jobban megéri azt, hogyha az ember tényleg elmegy egy ázsiai shopba, és megveszi maga a fűszereket egyenként, nem nehéz adagolni, és nem nehéz megcsinálni. Én ezt próbálom így bizonyítani nektek majd. Szuper. Hogy ha tudja az ember a recepte, tényleg összedobja, és a párcoláson kívül az étel egy 15-20 percen belül készen van. Lássunk hozzá. Lássunk hozzá. Folytassuk tehát az előkészületekkel. A Chicken 65-hoz az első dolog, amit csinálnom kell, föl kell vágnom a chili paprikát. Na most ezt mindenkinek az ízlésére fogom bízni, mert nagyon erős, úgyhogy először gyorsan föl is aprítjuk. Így, az ujjamat igyekszem hozzávágni, mert ez már egy másik féle étel lesz. Nem vagyok benne biztos, hogy ez ízlene Gáboréknak is. Szóval, miután fölvágtam a karikára, következik a fokhagyma gerizdeknek a fölaprítása. Ezt nem kell szétpasszírozni, fölaprítani kell ezeket is. Nem kell túl variálni ezt sem, ez csak szépen úgy karikára vágod, meg így egyszer-kétszer így átmész rajta, és tökéletes lesz.
fokhagyma egyébként nagyon jó alapízt ad az indiai konyhának. Egyébként, amikor főztök indiait, csomó hasonlóságot észre fogtok venni egyébként a magyar konyhának az előkészületeivel is, mert például rengeteg ételükhöz használnak ők is paprikát, igaz, csiliként, de használnak, de hagymát is ugyanúgy a pirításhoz. Nekem az indiai barátom mindig mondtam, amikor láttam, amikor főztem nekik magyar pörköltet, hogy nekik ez teljesen olyan, mint egy körit csinálnék tulajdonképpen Indiában. És ők, megmondom őszintén, rajongtak a magyar pörköltért is, csak annyi volt a különbség, hogy nekem csípősebbre kellett tennem az átlagnál, tehát indiai csípős paprikát kellett beraknom. Nos, tehát fölvágtam a csilit, fölvágtam a fokhagymát, reszelnem kell egy kis gyömbért is, ugye, amit már előtte ugye megtisztítottam, nehogy a héjával csináljátok, mint egyszer az egyszeri ember. Megy ez, szokták mondani, remélem az ujjamat nem fogom oda reszelni hozzá. Így. Nagyon tökéletes ez, így ahogy van. Szóval lereszeltem ezt is, közben ide kikészítettem, ami majd a sütéshez még nekem kelleni fog. Köménymagot, amit majd először azzal fogom kezdeni a lépést majd. Kikészítettem a garam massalát, amihez megint szükségem lesz. Ajinomotót készítettem ki. Természetesen az elmaradhatatlan chili paprikát készítettem ki, illetve az őrölt köményt is. Most térjünk át a húsra. Ugye ezt már elmondtam nektek, hogy én egy nappal előtte bepácoltam. Ugye a pác az abból állt, hogy megsóztam a frissen megmosott csirkét. Egyébként a csirkéhez nem mellett használok. Mindenkinek javaslom a combot, az indiaiak is ezt mondják, hogy abból lehet a legjobban. Kicsontoztam a combot, és aztán szépen fölvágtam kockákra. Ugyanis a comb sokkal jobb hús ehhez, sokkal lédúsabb. Szóval, tehát amikor ezt megcsináltam, megsóztam, akkor a következő fűszereket raktam rá. Ugyanígy raktam rá gyömbért, ugyanígy raktam rá borsot, ugyanígy raktam rá kukoricalisztet, és tojás, ami nagyon fontos. Egyébként a részletes receptet nem sokára láthatjátok. A lényeg, hogy össze kell keverni, úgy berakni a hűtőbe, egy napra állni. Na most, mi kivettük a hűtőből ugye egy nap után, a következő dolgot kell megtennem. Kukoricaliszttel megszórni. Még. Így. És hogy jobban tapadjon rá, egy kis vizet kell önteni. Nem kell sok víz rá, csak éppen egy pici. Egyébként a tojást, mert én kérdeztem, hogy miért raknak rá tojást. A tojást azért rakják rá, mert állítólag ez így a húsba bezárja a tartalmát, a levét, az ízeket. Tehát bízunk benne, hogy ez így is lesz. Na, most ezt a szép ruhámat megpróbálom fölgyűrni, és megpróbálom összekavarni a sütés előtt. Szépen. Illatilag egyébként nagyon jó. Kár, hogy nem érzitek az illatokat, mert kellemes illatok vannak. Bár lehet, hogy ezután ki leszek utálva, amikor elkezdem sütni, mert egyébként tudjátok azt, hogy amikor indiai ételt készítetek otthon, arra azért készüljetek fel, hogy fűszerillatba fog terjengeni a lakás. Úgyhogy aki nem szereti azt, hogy az indiai étel szag még ott van 2 óra múlva is, az inkább menjen el a barátjához, mint én, és süssön ott nála. Szóval így a húst is előkészítettem, készen állok a sütéshez. A serpenyőben most a következő lépés fog történni, olajat fogok hevíteni, és elkezdem szépen adagolni hozzá a hozzávalókat. Felraktam az olajat hevíteni, és kezdem mindjárt a csirkét sütni. Nagyon fontos megjegyezni, ne egyszerre pakoljátok be, mert úgy nem fog átsülni. Apránként kell, de úgy is nagyon szépen meg fog sülni. A lényeg az, hogy jól süssétek meg. Így. Berakosgatjuk. Ezt az adagot 2-ben meg fogom tudni csinálni. Nézem. Készítettem a törlőmet. Így, és most megvárjuk, amíg a hús megsült. Amikor megsült a hús, ide kell kiszedni
hogy lecsöpögjön róla az olaj, hogy utána a szósznak addig utána tudjunk állni. Jó, így az első adagom már készen van, tehát ilyen aranyszínűre kell, hogy süssétek. Mivel combról van szó, itt azért egy picit több idő kell neki, hogy rendesen átsüljön. Lehet persze csirkemellel is, de ahogy mondtam, a comb erre sokkal alkalmasabb, hogy a kicsontozod és föl darabolod. De természetesen, aki nem szeret ennyit dolgozni, az csirkemellel is megcsinálhatja. Finom lesz csirkemellel is, de szerintem combbal tényleg finomabb. Én próbáltam a csirkemelles verziót is, nekem ez jött be. Kinek mi? Úgyhogy mindjárt rakom be a következő adagot, és utána már csak a szószt kell megcsinálni, és aztán az előételünk, hogy úgy mondjam, készen is lesz. Tehát készen vagyunk a csirkével, ezt most egy darabig félretesszük. Lássunk neki a fő dologhoz, ami a Chicken 65-nak az erőssége, a szósz. A szószhoz először egy kevés olajat ugyanúgy meghevítek. Lehet egyébként ugyanaz az olaj, amiben a csirke sült, mert úgy sokkal jobb lesz az íze. Elsőként köménymagot fogok beletenni, megpirítani. Ezután fogom a gyömbért, amit reszeltem, azt tolom rá. És kavargatom, hogy azért ne égjen meg. Ezt a bézi. Ugye a való világ, ugye, amikor főzünk, hogy nem marad minden olyan, ami kell. Szóval megpirítjuk ezt is. Így van. És már készítjük is a fokhagymát és a csilit. Így, ezek is így jöhetnek rá. Én nagyon-nagyon szeretem a fokhagymát. A fokhagyma itt is tetszőlegesen lehet adagolni bele az ételbe. Ki mennyire szereti a fokhagyma ízét. Nem ezen fog múlni egyébként a rész. Tehát én most itt kevergetem tovább. És most jön az, hogy kicsit keverem, és most jön a körilevél, amit már ugye a Gábornak mutattam, meg a nektek. Tehát a körilevélből, hát egy olyan, nem sokat, egy ilyen fél maroknyit vegyetek ki, szórjátok bele, és most ezt a masszát, vagyis hát amit itt pirítunk, addig kell csinálni, amíg a körilevél meg nem barnul. Amikor elkezdett barnulni, akkor adjuk mindjárt hozzá a paprikát, a csilit, pontosabban. Így. Szépen pirulgatnak. De sajnálom, hogy az illatot nem lehet átadni, mert éreznétek, annyira kellemes illata van. Aztán már majd kiderül, amikor majd utána szidni fognak engemet itt, hogy még 2 hét múlva is ezt érzik. Na tehát visszatérve, a chili, ugye, ami már készül az ugrásra. Nem sokat fogok belerakni, mert nem szeretném csípősre nagyon megcsinálni. De már ugye emlékeztek, vágtam bele zöld csilit, úgyhogy az is ad egy kis életérzést majd ennek. Szóval kevergetem a dolgainkat. Nagyon szépen alakul. A köri levél már majdnem barnul megfelel, de még mindig nem. Érdekes, hogy száraz a köri levél, de nem barnul meg rögtön. Azt gondolnám, hogy belerakom és rögtön megfelelő. Közben köménymagport is kell hozzáadnom. Egy keveset. Így. Azt a mindenit. Illatilag már jól vagy. Legalábbis reméljük, hogy ízre is majd ilyen finom lesz. Tehát továbbra is sütjük és várjuk, hogy piruljon. A jó hagyományos bors, ebből se sok kell. Igen, az őrölt bors. Egyébként én szoktam ajánlani az embereknek, hogy látogassanak el ilyen ázsiai shopokban, mert sokkal olcsóbbak a fűszerek, mint az ilyen nagyobb kereskedésekben.
A bors is, a himalájai só például, az is nagyon olcsó és kilós kiszerelésben kapható, ugye, aminek nagy divatja van. Szóval mindenféleképpen megéri betérni. Főleg, hogyha remélhetőleg ti is meg akarjátok ezt főzni majd, akkor pláne. Na kérem szépen, a köri levelünk már kezd barnulni. Már célközelbe vagyunk, mondhatni. De még mindig pirítjuk, mert még nem az igazi. Azt adhatjuk hozzá a csilit ésszel. Én csak egy teáskanálnyit adok hozzá. Nekem az indiai barátaim ezt 2 evőkanálnyit szoktak beleszórni. Az 3-szor is szokott nekem fájni, hogy úgy mondjam. Tehát így ezt kirúgatjuk. Közben az illatok már nagyon jók. Akkor most lehet hozzáadni egy kis Ajinomotót, azaz a kínai sót. Nem kell belőle sok. Így egy kicsit megszórja az ember. Az Ajinomotónak az adagolásában mindig vigyázni kell, nem kell belőle sok, nem az a hagyományos só. Úgyhogy ebből csak tényleg egy icipicit kell beleraknatok. Na, most, hogy már a köri leveleim megbarnultak, most jön hozzá a chili garlic szósz. A szósznak így az alapja, gyorsan. Kicsit lejjebb veszük a tüzet is róla, hogy ne égjen. Akkor még rakhatunk rá egy kis gyömbér és fokhagyma szósz, nem kell sok, csak egy pici-pici. Alakul ez, amit szokták mondani. És most jön amitől a piros szín fogja kapni, amit az indiai konyhában nagyon sokszor használnak, az ételszínezék, a piros szín. Azt mondja, ezt egy kicsit megkavargatjuk. Együtt. Bizony, ez na. Most egy kis vizet fogunk erre még rárakni. Így. És hagyjuk egy kicsit úgy főni. Na. Azt mondják egyébként, akkor csináltad meg jó, amikor köhögsz a fűszerektől. Na hát jelentem, hogy kaparja a torkomat, úgyhogy a szép piros szín így. Tényleg köhögök. Még nem a füsttől, hanem a fűszerektől. Úgyhogy az indiai barátaim most biztos büszkék lennének. És most jön a végső fázis a gyerekek. Most fogom a csirkét rárakni. Úgyhogy most teszem a csirkét rá. Ezt addig odaadom, majd, hogy akkor erre hadd kérek a segítőimtől még egy papírt rá, légy szíves. És akkor kérem szépen, most már csak össze kell keverni, és a Chicken 65-unk, kérem szépen, nem azért kölgök rossz, hanem egyszerűen a fűszerek, ahogy sülnek, irritálják a torkomat egy kicsit, de nem azért, mert csípősek. Na, kérem szépen, ez úgy néz ki, már színre ott lesz. De hogy ízre, azt majd nem sokára megtudjuk, nem sokára leteszteljük. No. Készen is lennénk a csirkével. Elzárom a sütőt alapvetően, vagy a gázt. És most szépen tálaláshoz előkészítjük.
Látjátok, ilyen szép. A színe az már biztos, hogy autentikusan indiai, az illata is. Hát reméljük, hogy az ízének is sikerült ilyen autentikusnak lennie. Mint amennyire én szerettem volna. De tudjátok, Murphy törvénye mindig szokott működni. De reméljük, hogy most ebben a pillanatban nem így lesz. Úgyhogy a Chicken 65, hogy úgy mondjam, tálalva. Készen van. Ha megcsináltátok, váljék kedves egészségetekre. Nem egy bonyolult, amennyinek látszott, és tényleg meglephetitek a barátaitokat, ismerőseiteket egy igazi indiai étellel. Elkészültünk ugye az előételünkkel, jöhet a főétel, ugye a Vajit Kábu Ájá Húvá Morg. Ezt az ételt is már előre bepácoltam egy nappal előtte. Most amit fogok csinálni, olajat hevítek, ebbe a forró olajba fogom belerakni a csirkét, elkezdem szépen hevíteni majd. Elő is készítettem a dolgaimat, kérem szépen bele ebbe az egészbe. Így. Ehhez az ételhez a szín alapján már láthatjátok, hogy mi az egyik alap. Az pedig a turmerik, ami úgy emlékszem, hogy Magyarországon ezt, mint hogyha kurkumaként ismernék, de aki esetleg ezt jobban tudja, annak várom a javaslatát, hogy mi a magyar neve. Tehát kurkuma, só, ajimoto, akkor természetesen az elmaradhatatlan chili paprika, ugye, mert az is az egyik alapja, illetve kis korianderrel megszórva, ugye fölvágva, garam masszála van rajta még, és ami az érdekes, hogy 2 fej hagyma előtt megpirított teljesen aranyszínűre, és azt a tetejére rakod rá, és összekevered, és utána rakod be állni a hűtőbe, hogy összepácolódjanak. Most, amit akkor, ahogy mondtam, csinálok, a csirkét szépen így az olajon elkezdem, hát párolni, mondhatnám, és amikor ez a csirke készen van, tulajdonképpen ezt már csak tálalni kell. Ezzel nincsen annyi úgymond macera, mint a Chicken 65-val, mert ott ugye a szószt külön meg kell csinálni. Ez tulajdonképpen egy egylépéses étel. Ezt, hogyha összepácoltad, összeállt, másnap már csak neked föl kell tenni a tűzre a kevés olajjal és megsütni. Amikor már majdnem készen van, akkor rakhatsz rá paradicsomot is, ahogy majd én is fogok rakni, és a végén megint megszórhatod egy kis korianderporral. És ennyi az egész étel. Hozzá természetesen a basmati rist fogom ajánlani, az egyik legfinomabb rizsfajta. Én megmondom őszintén, annak idején nagyon nem szerettem a rist, aztán a basmati rist kipróbáltam, és én tényleg azóta egy fanja lettem. Kiadós étel ez is csirkéből készül, mint minden más indiai étel szinte. A főételünk most már készen van, nem maradt más, mint hozzáadom a paradicsomot. Egy icipici koriandert szórok hozzá, korianderport. Összekeverem, és most már csak addig kell főzni, amíg a paradicsom egy kicsit úgy ellecsósodik rajta. És készen is van a csirkénk. Amíg főtt a csirke, addig megcsináltam a rist is hozzá. Most a basmati rizs akkor van kész az indiaiak szerint, amikor a rizs szó szerint feláll. Amikor így fölfelállnak a rizsszálak. Tudom, hülyén hangzik, de tényleg akkor van kész. Így. Nem maradt más hátra, mint a joghurt salát elkészítése. Ez nagyon egyszerű. Fogtok egy fél literes joghurtnak a felét, így. Lehetőleg görög joghurtot használjatok, egyébként az ilyenekhez, egy kicsit összekarom, egy icike-picike vízzel föl fogom hígítani. Ezt így összekutyulom, így folyósabb legyen. Így. Erre pedig már előkészítettem apróra vágott hagyma, koriander és répa. Tetszés szerint lehet még belerakni egyébként kígyóborkát is. Ezt egyébként az indiaiak azért szokták
tálalni ezt a joghurt salátát, mert ugye ők csípős ételeket esznek, és ezzel egy kicsit enyhíti a gyomornak a fájdalmát, amikor ugye nagyon csípős ételeket esznek. Ezt így összekeverem. Icipici sót fogok rátenni, még tényleg nem sokat hívni. Ezt így rá. Összekavartuk. És ez már kérem szépen fogyasztásra készen áll. Ez amikor kitálaljuk a főfogást, a rizst, ezt szépen így a rizsre így rá szokták borítani, össze szokták keverni az indiaiak a rizssel, és úgy szokták megenni a főfogással. Jó étvágyat kívánok! Az ételünk el is készült, most már bátran elkészíthetitek ti is, a mi ebédünk már rendben van. Ne feledkezzetek el feliratkozni az Írországi Magyarok Rádió, illetve az Írországi Hírmorzsák Facebook oldalára, ahol folyamatosan figyelemmel kísérhetitek ténykedéseinket. Hamarosan jelentkezni fogunk különböző műsorokkal. Tartsatok velünk, köszönjük szépen megtisztelő figyelmeteket. Sziasztok! Köszönjük! Sziasztok!